Gubacsi Zsuzsanna vagyok, nyugdíjas, hála Istennek, mert rokkant nyugdíjas voltam, mindenféle könyvet szeretek olvasni, ez a hangulatomtól függ, hogy én milyen könyvet olvasom. Vannak olyan könyvek, amiket egyszerűen abban a helyzetben nem tudok elolvasni. Most itt 2 könyv fogott meg, az egyik a Pokol 10 napja David Frasertől, a háborús könyveket nagyon szeretem. Az én szüleim egyik háborút végigélték, a másikban születtek, és ugye keveset tud az ember róla, néhány elkapott mondatból tudunk bizonyos dolgokat az ő igazi életükről akkor. A másik könyv, amit kiválasztottam, David Attenborough, Az élő bolygó. Ezt én ugye Attenborough-nak a National Geographicon néztem a adásait, és nagyon megfogott. És most per pillanat nem tudok a 2 között választani, mert ugye ott az a film az elmegy, vagy nem tudom megnézni, ha felvettem, nem tudom megnézni, itt viszont bármikor megnézhetem. És nagyon ajánlom mindenkinek, hogy ne csak a tévébe, az interneten nézzen, hanem olvasson, mert olvasni egész más. Sőt, egy könyvet elolvasni, amit elolvasott az ember 20 évesen, vagy előbb, aztán 40, meg 60 évesen, egész más dolgokat veszünk észre benne, és mindez egy csodálatos dolog.